Na, mielőtt elindulunk, mehet egy-két találós kérdés, csak hogy még vidámabb legyél? Melyik az a 4 állat, amit a nők a legjobban szeretnek? Egy nerc a szekrénybe, egy jaguár a garázsba, egy bika az ágyba, és egy marha, aki mindezt fizeti. Mi az 6 betű és fekete? Fekete. Oké, jön a kövi. Hogy hívják a szórakozó helyeken a majom biztonsági őröket? Ne basz már ki! Nyugi, jön a kövi! Hogy mondják angolul a gyors rókát? Fast fox. Nyugi, már csak 1 vagy 2 van. Melyik pókfajta terjedt el legjobban Magyarországon? A faszopók. Mi a közös a dobozos sör és az omladozó ház között? Mindkettő bontásra van ítélve. Mi az falológ és nem kakukkol? Kép. Hány gyereke van egy félbolondnak? 50. És miért? Mert egy bolond 100-at csinál. Nyugi! Most jön az utolsó? Mi a részegség? A részegség az, mikor 3 ember bemegy a szobába, megiszik 3 liter vodkát, majd az egyik kimegy, és a másik 2 megpróbálja kitalálni, hogy ki ment ki. Indulhatunk? Oké, megyünk.